Hello mindenki! Én Nátán vagyok, és a mai videóban a kertészek és a kert tulajdonosok nagy ellenségét, a lótücsköt, más nevén a lótetvet fogjuk érteni. Ugye ez egy rovar, ami a föld alatt ilyen alagutakat válj, és az ilyen gyökereket rágja szét, meg a füvet is, és nagyon el tudja rondítani a kertet. És nagyon sokféle szert kitaláltak már erre, ami a boltokban kapható, de ezeknek nem sok része használható fel lótetű írtásra. De van egy saját házi készítésű szer, amit egyszerűen össze lehet kotyvasztani, és ez nagyon hatásos. Most kimegyünk a kertbe, és megmutatjuk. Ki is jöttünk ide. És akkor mindjárt elkezdjük a lótetveket írtani. Most egy nagyjából 150 négyzetméteres területen fogjuk a lótetveket írtani. Most pedig megkérdezzük szakértőnket, hogy milyen arányban kell a mosogatószert önteni. Tapasztalat szerint egy 2 literes vízhez, körülbelül egy 2 literes flakonba, mint egy fél deci, 3 centiliter, 5 centiliter körüli mennyiségű citrom, vagy akár alma ízesítésű mosogatószert szoktam beleönteni. Tapasztalat szerint ez hatékony szokott lenni. Most is így tettem, alaposan össze kell keverni, mert hajlamos az aljára leülepedni. Ha összekevertük, akkor kezdődhet az akció. Itt van egy kis túrás. És szépen ide jövünk. És nyitunk rajta egy lyukat. Utána ezt a mosogatószeres vizet óvatosan elkezdjük beletölteni. És most már ásott is magának egy lyukat, és ezután, ha abba a lyukba töltjük, akkor nagyon sokat be tud nyelni. És ugye ebből lehet érzékelni, hogy milyen hosszúak a járatok. És most már csak várni kell, hogy kijöjjön. De közben tovább mehetünk egy újabb lyukhoz. Ebből a lyukból elő is mászott egy egész szép példány, itt látszódik. Miután kijött, szépen szét kell csapni, hogy már véletlenül se tudjon elszökni. És utána egy ilyen tepsiszerű, egy ilyen régi tepsibe bele szoktuk rakni, és így a madarak el tudják vinni. Miközben az előző nagyobb lótetűt lencsevégre kaptuk, közben már 2 újabb kimászott, egy nagyobb, és egy kisebb, és ezeket is ide beraktuk. És itt van még egy